please respond. A police and FIB sting operation. The worldの正体は時間じゃ。時間を止める必要なら。Ezt komolyan mondod? Nagyon-nagyon köszönöm. Nani? A izét használtok, a bandit? Nem, sajnos nem jött el, vagyis hát nem sajnos, vagyis hát sajnos nem jött el. Nem mentem vele Nagyecsedre, ott volt egy unokatestvére, a Bódi Guszti. Nem is az a Jancsika. Tetszett meg nekem a Szökőkút. Aztán nem tudom, hogy még beszélt az a gyerek, de apja letelefonált neki valami 21 sajt, aztán megverték őt, de aztán megbékéltek, aztán megverték őt, apja szédítette, elszöktette, aztán megverték, aztán végül is az lett az egész, hogy a Jancsika sajnos nem jött el. Jó lesz újra látni, olyan jó lesz megcsodálni, olyan jó. お前はもう死んでいる。Vagy minden oké veled? Jól vagy? A mozdulattalan bajba jutottat a helyszínbiztosítást követően vállainál rázza meg. Ezzel egy időben hangosan szólítsa meg. Halló? Vagy? Ha ezekre az ingerekre nem reagált, vizsgálja meg légzését. Nyisd ki a szád, te já! Sikíts, kapcsolj be! Verjed be fel! Na. Már rég maradok a mában még. Ladies and gentlemen, we got him. Minek hívnak ilyen táborba, hogy azt se tudom, hol van. Ha majd hát ez a kis cigányfiú tud nekem segíteni. Jó lesz. Már mindegy. Olyan jó lesz újra látni. Dragon Town, fingers up and windows down. Ход был мне сам квас, трейвер рандом, папа бас. Ó, megváltó Krisztus! Segíts meg! FD がちぎれないだと悪い夢でも見てるのかクソったれが俺は赤城レッドサンズのナンバー2だぞTuti, hogy nyerünk! Na nézzük meg! Drága jó Istenem! Why are we still here? Just to suffer? Mindig, amit tettél én velem, szemeidnek ragyogását nem látom.